Jó napot, uram! Kész vagyok. Jó napot, mit csinált, uram? Kakáltam. És mi bár? Megmutassa, uram. Persze. Van benne. Te akkor nyírva le kell. Uram, Isten! Itt van. Büdös van bár? Beleszart a kocsiba. Képzeljétek el. Itt dolgoznak a srácok. Itt dolgoznak a srácok, van egy kis kurva, ott aki Google, itt be van dőve. Itt van egy másik kis kurva. Itt a főnökünk. Te lekameráztam. Ott van a malacfáj. Na.